Sziasztok! Most már visszamentem a szép maszkom, egy zombi legyen. Köszönöm szépen. Hogy ne legyen fejetlenség, az van ráírva. Nézd meg trédbe, hogy várjál, le kell vennem. Komoly, mi? Hát nem arra megyünk? Vigyázz, ott lennek csóték. Ne eztél, mi? Adjak cuccot? Közben van két és halló, itt van két csóti, meghalok. Lelök. Hallj már meg, te csóti. Nem hal meg a csóti, nem tudom ütni. Na végre, hát. Ó, nyit, jó. Engem már közben majdnem megöltek a csótányok. Tudod, itt szévább sétáltam a léghajón, gyere ma. Max, ha esetleg ilyen kihívásokat kapunk, szerintem akkor az lesz, hogy bevágunk valamilyen, tudod, ilyen trollface-t a fejünkhöz, hogy érted. És komolyan te potyogtál le itt előttem? Jó, akkor jól láttam. És most is? Jó, akkor most más gyerek. Ugye majdnem lesét. Hallod, ne gyere léghajóra, majd intézkedem. Nem élek. Nem. Adok cuccot. Na figyelj, itt van egy ilyen. Melvétőt azt pont nem tudok adni, de így tudok adni. Ellátom mindenféle jóval. Tényleg, mikor tudok már lehívni egy kit ninját? Le tudtam hívni, hallod? Le tudtam hívni, kell mávért. Anya, amit Bossy fájtól. Egy gyereket nek. Segítek a gyereknek, meg tudsz nélkül. Mind a kettőt én éltem meg be. Igen. Nem fogom megmutatni. Nem tudom, de te hol vagy? Hol vagy? Tradman, adok valamit. Tessék. Van nálam mindenféle jóság. Megdobjam a gyerekeket, akik ütögetik a spawnert. Russal. Belehalnak. Killopó. Komoly. Remélem nem szakadt el a hangszallagod. Isten, pont elmozdult a gyerek, pedig rádobtam a vírust. Hopp. De az a komény, hogy akkor a... Igen. Yes. Én például ki fogok vinni ez az Extreme Rainbow részt, azt én szerintem ma fogom még felvenni. Mert ugye ő neki hamarabb menni kell. Úgyhogy mondom, ő hamarabb el fog menni, úgyhogy én ma ki fogom vinni a Rainbow részt, megpróbálom.
Kaptam egy gyógyításpotit. Jó! de menő. És akkor az az, hogy én a szivacsot azt azért fogom, mert az van, hogy én elkezdtem kivinni, de annyira laggoltam, hogy még az ajtón se tudtam. Itt most gázt van tulajdonképpen? Elhalni volt. De most amúgy tulajdonképpen hol vagy? Oké, viszek gyógyítási talát. Oké? Meghalt valaki? Várjál, megyek. Jön velem szembe a glitch. Gyors kajálok, és mindjárt ott vagyok. Hopp. Elhívjak egy kicsit zombit. Most megyek fel mellett. Hallod? Te már rég vezetsz. Mindjárt mondom. Nekem 370. Gyere már, felhívom Rambo, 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 Rambo. Na végre, hogy észrevettem. Hello, hello. Most kezd a mutálvírus, de bedobnám a killopó gyereket. Ha menjél be a vízbe. Júj, Ender Manus! Hallod, ennyire be vagy? Van gyógyításpotid, vagy adjak? Hallod, kéne? Nem jó, ha megkapsz. Mániás. Vagy nem mániás, már jönnek ketten. Hát ez tök jól használom. Csak 200 ezzel. Na, akkor ünnepeljük. Nekem 372. Hallod, mintha rohadt húst tett volna a gyerek. Tuti, mert cuccot adott. El kéne gyors mennem Ender Chest. Mi? Muszáj pedig kell menni. Legközelebb ilyen lelövő helyet megyek. Mondjuk nincs Ender Chest. Nyet! Csótény! Csótány! Nyet! Meg fogok halni, de nagyon. Itt vagy? Közben megy a videó? Sziasztok!